Nehéz így megszólalnom, mert életem első szerepe volt, 23 éves voltam, amikor megcsináltuk a Róra Sándort, illetve eljátszottam. Igaz, hogy I. és Gyula azt mondta, Sajkodon a Világban nagyanyámnál vendég volt sokszor, és azt mondta a nagyanyám, hogy az a kisunokám az olyan állandóan ideges, amikor emlegetik neki a Róra Sándort. Én nem ideges voltam, hanem én mester akartam lenni a szakmámban. És nem akartam beskatujázó maradni, hanem igen, mester, iparos, színész. Mégis azt mondta az I. és Gyula, édes fiam, vedd tudomásul, hogy a világ összes színésze sorba állna azért, hogy egyszer játszon el egy olyan filmet, ami hozzá fog kötődni, és legendává válik. Ez most beteljesedett. Én vagyok 65 éves koráig élt Róra Sándor, de 200 éve született. Valamennyit. Azt igazgató úr nagyon pontosan mondta, hogy a szabadság jelképévé nem esedett, de azt tudni kell Róra Sándorról, hogy sohasem káromkodott, minden nap imádkozott, és betartotta a böjtöket. Ezek jegyzőkönyvben le vannak írva, tehát ez nem a legenda, ez a valóság. A valóság az is, hogy sokan írtak róla, Szentesi Zöldi László úr, sőt, kettőt is írt itt a Róra Sándort, és írt egyet a magyar betyár, nagy magyar betyár könyvet, hogy a címe, és Vécsei Aurél írt Betyár élet Magyarországon. Nem akarom mutatni önöket, hogy abban az időben itt vannak katonák, betyárok, tehát magyar, és ott állnak az osztrák barátaink, igen, ülnek a lovon, de az igazság az, hogy a Róra Sándor idejében 12-16 évre elvitték katonának az ifjakat, összefogdosták őket, szó szerint, mint a sinkér a kutyát. Azon kívül nem lehetett élni családi életet, házas életet, megtiltották, ennek a szegénye úgy hívták, hogy nincs telen. Szóval sok olyan indok van, ami igazából őt kergette a szabadság felé. Nem kell fényezni, biztos. Habár Móricz Zsigmond, talán az ország egyik legnagyobb, Magyarország egyik legnagyobb írója, nem véletlen, hogy ugye a Róra Sándor a lovát ugratja, Róra Sándor összehúnyja a szemöldökét, csak addig ment el, tulajdonképpen megáll a szabadságharc előtt. Tehát úgy tudott legendát csinálni belőle, hogy nem írta le, hogy vett részt a szabadságharcban. Az is igaz, hogy amikor Kossuth Lajostól megkapja a amnesztiát, tehát a felmentőt, vagy a ítéletek alól, akkor a karikás ostorra szereltek fel nagy ólomgolyókat, már a betyárjai, egyes szerint 200, 150, de ha 100-an is voltak, azt összeszedte pár nap alatt, és karikás ostorral 6 méterre tudtak úgy dolgozni, tehát fegyverként használni, hogy lerántották az ellenséget, a délvidéken harcoltak, és harcképtelenné tenni az ellenfelet is. Nem is értették, mondjuk a nációt nem mondok, mert félreérthető, tehát egy nemzetnek mindig vannak ellenségei, most is. De az biztos, hogy sikeresek voltak a betyár akciók. Aztán eszkalálódott maga, hát ugye fogyott a pénz, stb. Nem tudták ellátni a hadsereget se úgy, és bizony ugyanúgy, hogy kialakult a betyár élet Magyarországon, azok a Rákóczi szabadságharc utáni katonák voltak, és szélnek keresztették őket, onnan indul a magyar betyár élet. Tehát 1710, igen, ahogy szatmári béke után, ugye, hogy mondjam,
egy országot ismételten megszálltak. Nagyon megtisztelő, hogy igazgató mondta, hogy megnyithatom ezt a kiállítást. Nekem is vannak itt, a Rózsa Sándor idén volt kokosom, pisztolyom, a karikásom nincs itt, az otthon van. Igen. De Paluska Zoltán kondoroson van a múzeumban, oda ajándékoztam a múzeumnak, és elhozták ide kondorosról azokat a tárgyakat, amelyeket én a filmben használtam. Igaz, a kellékesek azt mondták, hogy na, ezek eredetiek. Hát mi az eredeti? Mi? Itt, hogy vagyunk. Mi eredetiek vagyunk. A többi csak majd mesélünk a nagymamáról, meg az őspapáról, mesélünk a történelmünkről. Ópusztaszer nem emlékpark, ugye, úgy mondják, hogy Ponte, Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékpark. Emlékpark. Ez emlék, Kiemelt nemzeti emlékhely már. kiemelt nemzeti emlékhely. Szeretnénk, ha ez valóban itt, hogy mondjam, ha felszállna a füst. Én úgy gondolom, hogy minek utána, és elnézést kérek, hogy tudom kívülről, de az az igazság, hogy tegnap hajnalig emlékeztünk. Meg kell vallanom őszintén. És beszélgettünk, igen. Bár nagyanyám mindig azt mondta, kisunokám, ne beszélgess sokat, meg kifáradsz. Szeretnék elmondani egy verset, ez Vas Albert, Üzenet haza. Milán. Hallgass ide, Sanyi bácsira. Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen háború, ború, örökkévaló. A víz szalad, a kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, ha sáskarágja is le a levetést, ha vakon túrja is a gyökeret. A világ fölött örködik a rend, és nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak, az idő lemarja a gyomokat, a víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csombból virradó tavaszra új erdő sarjad győzedelmesen. És még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. Víz szalad, marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. Ha egyenlővé teszik is a földdel, nemzedékek örváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, és az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön 1000 új kőműves Kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel is épít régi kőből új hazát. És üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. A víz szalad, de a kő. És üzenem volt barátaimnak, akik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy cél, egy akarat. A víz szalad, a kő az marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek,
gonosznak, jónak, hűségesnek és alattvalónak és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek takadnak. Vigyázzatok, és imádkozzatok. Valahol fönt a magas ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok, s a víz szalad, és csak a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és a békességesek, erdők, hegyek, tavak és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasztják már az égben fönt a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, és miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia. És ki mint vetett, azonképpen arat. Mert elfut a víz,